Kulcsolattunk, hát mindent nem tudtam felvenni, ugye, mert Árpi külön ment, akkor én vártam ezeket, lelovagolt a szívecskét. Egon három csődét, ugye azok is külön mentek. És most viszont jön Ádám csődike, ki kell jönni abból a mocsárból most már. Jó van, pont itt a kancák rohangálnak. Árpi, vagy trappolunk, majd meglátjuk milyen a talaj, mindjárt ott vagyok, jó? Ennyi. Aztán fő tudsz jönni? Már mi a baj? Hát csak kérdezem, hogy fő tudsz? Igen. A legszebbiken ülsz, egyiken? Majd meglátjuk, milyen a talaj. Menjetek, drágáim. Jó van. Ez van. Mit csinálsz? Emlik. De állítólag a mezőgazdaság, bazdmeg, már itt is vagy, a mezőgazdaságnak meg állítólag jó kell a talajnak. Úgy hallottam, én utálom, de hát mi is abból élünk, ugye, takarmányból. Sziasztok! Hopp, valamelyik megállt. Mi van ott? Hopp, na melyik az ott? Na mi van ebben? Édes a puci. A félrettől az ároktól, a gyere erre Zoli, gyere el erre balra, és itt el tudsz menni, édes kicsim, jó van, bepánikolt, olyan, mehettek, menjetek, elmegy ő gyönyörűen, csak ettől a, hát itt van minden, egy nagy árok van kiásva, tényleg félelmetes, édes papikám, egy akkora nagy kis malacka, és fél mindentől, jó van. Igen, egy nagy árok volt ott vízzel, és félelmetes lehetett neki. Édes cicám. Hopp. A lányaimat kell meggyőzni, hogy itt ma ne lovagoljanak. Esküszöm, egy az mind lelovagoltuk. Kettő szakad az eső, mocsár. De hát majd mi lesz akkor? Apucika, vásárolni megyünk. Biztos ez lesz. Tud, 100%. Ha nem lovagolnak, akkor viszont zsebbe kell nyúlnom. Istenem. Hopp, hopp. Nincs szép ide, meg kell mondjam. Ott a rita. Szombaton fantasztikus volt. Na gyertek, itt van Ádám csődike, Pavel csődike, Ádám nagy és az én elúzív citim. Ég, jaj, hát ömlik mindenemről a víz. Szakad az eső. Nagyon jó! Ugyanez a tempó, nem baj, ha azok trappónak mindegy, így egy két kör haza. Jó, de ez nagyon jó itt neki, jobb, mint az udvar már. Ha bebírtok, beugrunk, ha nem, nem. Csomó helyen tiszta sár, beugranak ezek. Hogy ne mennének. Ráadásul mind helyes lábra oda néz, hoppá. Mind helyes lábra. Fegi bácsinak mondom, meg Ádám mondjuk az is néz, így van. Jó van, drágái, emléket. És már húzták a fogokat a fiúk, de hát azért ki kell menni, ha mit csinálja. Nem beszélve az Ádám lovával, vagy benhagyod, vagy sétálsz vele kin, ugyanúgy elázol, padikba nem rakhatod még. Mondjuk ilyenkor kidobsz egy párat még padikba. Oké, igazából mind kin volt ő rajta kívül, a lovagóba is mind volt. De velem tudsz mit csinálni? Tehát muszáj fölnyergelni egyenlőre még egy darabig, hogy fáradjon, aztán majd felügyelettel kint lesz padikba, így van. Így van. Még egy körösz kész!
Nagyon aranyosak. És még helyes lábra is. Édes? Na, enyém. Na, milyen lehet? Igen, ebben nem tudsz beleszúrni. Tréning kell, nagy katasztrófára mondjuk padig, de most pont olyan esetben vagyunk, fél egy van, mindegy. Olyan esetben ráadás, hogy hiába szakad, a három hátsó volt kint padigba, bőven, de Ádám nem, hát megyünk. Ami neki nagyon kell mocorogni egy kicsit. Udvar mocsár volt, tegnap is akartam galocsot, de lehetetlen, itt tudunk menni. Trappoltak. Kentrézünk. A végeit főtartanak, majd megpordulunk. Ez a vége! Ki? Hát igen! Mind helyes lábra megy te! Jaj, de szépek! Köszönöm szépen! Hopp, vigyázz! Jó-jó! Kitrappolunk azt ajda ma. Ja! Hát már csurog a hónaljamról a víz. Szegény kémnek is. Én is kim vagyok annyit, mint ő. Sőt, szerintem még többet is. Ám bár most bementem, Zoli barátunk hozott fokhagymás töpörtyűt. Beültem, megittam egy kafét, és abban lett nagyon finom volt. Jól esett. Nagyon fincsike volt. Arra azért nem szoktam beülni a szobába, nagyon ritka. Nem kim vagyok, vagy fönn, vagy lenn, vagy a pályán. Valahogy itt szeretek kim lenni. Nagyon jó. Na, terepecske. Gyertek! Mehetünk szépen haza. Jó, nagyon. Mindegyik szépen. Hát az is, amilyen friss, ahhoz képest gyönyörű. Na. Tündér. Egy kis huncutka voltám. Kicsinek emlékszel? De hát tündériek. Na. Bárhova el lehet velük menni. Na gyerekek, ennyi volt mára. Törölj, takarj, hamizás. Te meg még mész ki a második műszakba, mi? Nem irigyellek. De kim vannak a lovaid? Jó van, nem baj, semmi bajuk nem lesz. Hideg úgy nincs, csak sok a víz. Jó, szépen ballagjatok. Jó, köszönöm szépen.